Shri Kṛṣṇa Chaitanya Prabhu Nityananda, Shri Advaita Gadadhara, Śivāsari Gaura Bhakta Vrinda, Tāpta Kanchana Gaurange, Radhe Vrindavaneshwari, Vrishabhanu Sute Devi, Pranamami Hari Priye. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jai Śrīla Prabhupada ki jai. Jai Śrīmati Radharani ki jai. We do have lots of room, ladies over there and over there. Van még hely bőven a hölgyeknek erre, meg arra. And gentlemen, well, yeah, there's room over here also. Az uraknak pedig itt még want van to hely, come in. ha be akartok jönni. And today I'd like to speak a little about, obviously, Rādhāṣṭamī. Ma szeretnék egy kicsit Rādhāṣṭamīról beszélni, nyilvánvalóan. Why do we actually celebrate Rādhāṣṭamī? Hogy miért ünnepeljük a Rādhāṣṭamīt? And why are we called the Kṛṣṇa consciousness movement? És hogy miért neveznek bennünket a Kṛṣṇa tudatos mozgalomnak? This is Rādhāṣṭamī. Most Rādhāṣṭamī van, which means that this is the Ashtami, 8th day of the light moon. vagyis a 8. napja van a világos holdnak. And 2 weeks ago we had Janmashtami, És 2 héttel ezelőtt Janmashtami volt, which was the 8th day of the dark moon. ami a 8. napja a sötét holdnak. So first you have Kṛṣṇa Ashtami, and Kṛṣṇāṣṭamī is followed by Rādhāṣṭamī. Tehát először van a Kṛṣṇa Ashtami, és a Kṛṣṇa Ashtamit követi a Rādhāṣṭamī. That means that first comes Kṛṣṇa, then comes Śrīmati Radharani. Ez azt jelenti, hogy először jön Kṛṣṇa, és utána jön Śrīmati Radharani. And this is really what our development in Kṛṣṇa consciousness is also about. És a Kṛṣṇa tudatban való fejlődésünk is erről szól. First Kṛṣṇa, and then Śrīmati Radharani. Először Kṛṣṇa, és aztán Śrīmati Radharani. Which means that without understanding who Kṛṣṇa is, it's really not possible to understand Śrīmati Radharani. Ami azt jelenti, hogy anélkül, hogy megértenénk, hogy ki is Kṛṣṇa, lehetetlen megérteni, hogy ki Śrīmati Radharani. You have people all throughout Vrindavan saying Radhe Radhe. Vrindavanban sokan vannak, akik mondják, hogy Radhe Radhe. But, well, and now I'm not talking really about the Brijbasis, but so many other people who go there. És most nem a Brijbasikról beszélek, hanem azokról, akik olyan sokan oda mennek. But they don't really know who Radhe is, and they don't know who Kṛṣṇa is either. De nem igazán tudják, hogy ki Radhe, és azt se tudják, hogy kicsoda Kṛṣṇa. So you got Mayavadis chanting Radhe Radhe. Májavádik mondják, hogy Radhe Radhe. You got Sahajas chanting Radhe Radhe. Sahajiák mondják, hogy Radhe Radhe. You have all manners of people saying Radhe Radhe, and it has some result, some benefit. Mindenféle ember mondja, hogy Radhe Radhe, és van valami haszna. But that's not what it was meant to be about. De nem erről kellene, hogy szóljon. And Vedic literature and amongst them Śrīmad Bhagavatam
consider Śrīmati Radharāni's name so sacred that it's never explicitly mentioned. A védikus szentírás és köztük a Srimad Bhagavatam annyira szentnek tekintik Śrīmati Radharāni nevét, hogy explicit módon nincs említve. Anayaradhito nunam Bhagavan Haririshvara. Anayaradhito nunam. In a hidden way, Śrukadeva Goswami mentions it. Rejtett módon Śrukadeva Goswami említi. He's speaking in front of so many great sages and so on. Olyan sok nagy bölcs előtt beszél. But he doesn't consider that they're actually qualified to hear Śrīmati Radharāni's name. De nem gondolja azt, hogy képesítettek lennének arra, hogy hallják Śrīmati Radharāni nevét. Then he says, one gopi did this, another gopi did that, a third gopi did... He won't mention their names. Aztán azt mondja, hogy az egyik gópi ezt csinálta, a másik gópi azt csinálta, a harmadik gópi, de nem említi a nevüket. Although for the benefit of Vaishnavas, our acharyas identify them. Habár a bakták érdekében az ácsáryák beazonosítják őket. So, yes, Śrīmati Radharāni, her name, everything in relationship to her are very, very sacred. Tehát Śrīmati Radharāni neve és minden, ami kapcsolatban áll vele, nagyon-nagyon szent. And it's not just something that you throw out as some kind of greeting. És ez nem egy olyan dolog, amivel csak így dobálózni lehet, mint egy ilyen köszönés. If you have Śrīmati Radharāni in your heart, then it's okay. Hogyha Śrīmati Radharāni ott van a szívedben, akkor rendben van. But not because it's some kind of in vogue thing to do. De nem azért, mert ez egy divatos dolog. So, first there's always the energetic, and then there is the energy. Tehát először mindig van az energiaforrás, és utána jön az energia. So you can't talk about the energy unless first you actually establish where does that energy come from. Nem lehet az energiáról beszélni, ameddig az ember nem határozza meg azt, hogy honnan is ered ez az energia. What is the source of that energy? Mi a forrása ennek az energiának? What are its qualities and form and name? A tulajdonság, a forma, a név, mi? So that's why we're Kṛṣṇa consciousness. Ezért mi a Kṛṣṇa tudat vagyunk. Because once you're Kṛṣṇa conscious, mert ha egyszer Kṛṣṇa tudatos vagy, then you'll know everything automatically about Śrīmati Radharāni. Akkor automatikusan mindent fogsz tudni Śrīmati Radharāniról. It doesn't have to be publicized. Nem kell hirdetni. Because that's what becoming conscious of Kṛṣṇa is about. Mert erről szól tudatosnak lenni Kṛṣṇáról. It's about making us servants of Śrīmati Radharāni. Hogy Śrīmati Radharāni szolgáivá válunk. Chaitanya Mahaprabhu says, Gopi Bhartu Padakamalayur Dasa Dasa Anudasa. So we want to be the Dasa Dasa Anudasa of Kṛṣṇa. Chaitanya Mahaprabhu mondja, hogy mi Kṛṣṇa szolgáinak a szolgái akarunk lenni. Not directly that we want to be Kṛṣṇa's servant. Nem közvetlenül Kṛṣṇát akarjuk szolgálni. And then of course there's always the question of, well, but through whom do I serve Kṛṣṇa? És persze mindig felmerül ez a kérdés, hogy kin keresztül szolgálom Kṛṣṇát. We start off with this basic understanding that we are all Jivera Swarapoi Nichera Kṛṣṇa Das, that we are eternal servants of Kṛṣṇa. Ezzel az alapvető megértéssel kezdjük, hogy mi Kṛṣṇa örök szolgái vagyunk. And although we're Kṛṣṇa's eternal servants, somehow or another, we are here in this material world, and we've lost our service attitude. És ha bár Kṛṣṇa örök szolgái vagyunk, valahogy itt vagyunk ebbe az anyagi világba, és elvesztettük ezt a szolgáló attitűdünket. We want to reestablish our mood of service with love. Szeretnénk visszaállítani ezt a szolgáló hangulatot, a szeretettel végzett szolgálatot. But
as George Harrison said, it takes so long. De ahogy George Harrison mondta, nagyon sokáig tart. And it seems to be so hard. És olyan nehéznek tűnik. Although Prabhupada would just say, what's the problem? Habár Prabhupád csak azt mondta, hogy hát mi a probléma? So, yes, there's really no problem. It's just that we are so attached that giving up our mood of overlording the material nature is very difficult. Igazából nincs probléma, csak nagyon nehéz feladnunk ezt a hangulatot, hogy mi akarunk az anyagi természet urai lenni. Even depending on Kṛṣṇa is very difficult. Még csak az, hogy Kṛṣṇára bízzuk magunkat, ez is olyan nehéz. So then we have to begin, as I mentioned, with the energetic. Tehát, ahogy említettem, az energia forrással kell kezdeni. If there's an energetic source, then that means that there are energies. Hogyha van energiaforrás, ez azt jelenti, hogy vannak energiák. And conversely, if there are energies, then there's an energetic source. És fordítva, hogyha vannak energiák, az azt jelenti, hogy van energiaforrás. I'm going to quote some verses which are not up on the board anywhere. Fogok idézni néhány verset, ami nincs felírva a táblára. And since I was too lazy to put the actual, have you got them? It's 10:14:56. So this is Lord Brahma speaking. Itt az Úr Brahma beszél. Who says, Vastuto janatam atra Kṛṣṇam stasnu charishnucha bhagavad rupamakilam nanyad vastiha kinchana. Those in this world who understand Lord Kṛṣṇa as he is, see all things, whether stationary or moving, as manifest forms of the Supreme Personality of Godhead. Such enlightened persons recognize no reality apart from the Supreme Lord Kṛṣṇa. Ebben a világban azok, akik igaz valójában ismerik az Úr Kṛṣṇát, mindent, legyen az akár mozgó, akár mozdulatlan, az Istenség legfelsőbb személyisége megnyilvánult formájának tekintenek. Az ilyen felvilágosult lelkek számára a legfelsőbb Úron, Kṛṣṇán kívül semmilyen valóság nem létezik. Everything. Everything is Kṛṣṇa in the sense that everything is Kṛṣṇa's energy. Minden Kṛṣṇa abban az értelemben, hogy minden Kṛṣṇa energiája. This building, the rain, this planet, our bodies, everything is actually Kṛṣṇa. Ez az épület, az eső, a bolygók, a testünk, minden Kṛṣṇa. And so here Lord Brahma says that a real Vaishnava does not see anything separate from the Supreme Lord. Itt az Úr Brahma azt mondja, hogy egy igazi Vaishnava semmit nem lát a legfelsőbb Úrtól különállóként. And the purport, part of the purport says, everything exists within Lord Kṛṣṇa, and Lord Kṛṣṇa exists within everything. That's already a tall order. It sounds really good. It's like nice poetry. But you try and think about how that works, that everything is within Kṛṣṇa, and at the same time, Kṛṣṇa is within everything. A magyarázatból ez egy részlet, hogy minden az Úr Kṛṣṇában létezik, és az Úr Kṛṣṇa mindenben jelen van. Ez nagyon szép költészetnek hangzik, csak próbálj belegondolni ebbe, hogy minden Kṛṣṇa, Kṛṣṇa mindenben benne van, és minden benne van Kṛṣṇában. At the same time. Egy időben. At the same time. Egy időben. Still, the order of progression is always from energetic to the expanded energy. Lord Kṛṣṇa is the original identity from whom all other identities emanate. He is the supreme energetic from whom all categories and dimensions of energy become manifest. Ám mindig az energia forrása van elől, csak azután következik az általa kibocsájtott energia. Az Úr Kṛṣṇa az eredeti lény, akitől mindenki más származik, ő a legfelsőbb energiaforrás,
akiből az energia minden kategóriája és dimenziója megnyilvánul. So with Krishna consciousness movement, because we need to understand the energetic. You can't understand the energy without first knowing its source. Tehát mi a Kṛṣṇa tudatos mozgalom vagyunk, meg kell értenünk az energiaforrást, mert nem lehet megérteni az energiát, anélkül, hogy megértenénk a forrását. And the ultimate goal may be, yes, that we are the servants of that supreme energy. És a végső cél lehet, hogy az, hogy mi a legfelsőbb energiának a szolgái vagyunk. But there's a very well established and very strict protocol for how to get there. De van egy nagyon megalapozott, szigorú protokollja annak, hogy hogy tudunk eljutni odáig. You can't jump in. Nem lehet odaugrani. And even by hearing some nice pastimes, that doesn't necessarily give us access. És attól, hogy hallunk néhány szép kettelést, ez nem jelenti, hogy igaziból van hozzáférésünk. So Chaitanya Mahaprabhu says, Chaito Darpanam Ajana. We have to cleanse our hearts. Chaitanya Mahaprabhu ezért azt mondja, hogy meg kell tisztítanunk a szívünket. So we hear about Kṛṣṇa in order to develop faith in him. Hallunk Kṛṣṇáról azért, hogy hitünk legyen benne. All right, God exists and many religions agree on that. Jó, azt mondjuk, hogy Isten létezik, és ebben sok vallás egyetért. But then very often everything stops at that point. De aztán nagyon gyakran ezen a ponton minden megáll. Because other things become very difficult to understand as to who God is. Mert a többi dolgot nagyon nehéz megérteni, hogy ki is Isten. If he's a person, what is that supreme person? Hogy egy személy, hogy mit jelent az, hogy ő a legfelsőbb személy? What does he look like? Hogy néz ki? So these things bring up very complex questions that generally I've not seen others willing to answer. Ezek nagyon összetett kérdéseket vetnek fel, és általában olyan kérdéseket, amit még nem láttam, hogy valaki más hajlandó lenne megválaszolni. And although we may have the answer, yes, Kṛṣṇa looks just like this. Here he is, personally. Shama Sundar is here in the temple room. És lehet, hogy nekünk megvan a válaszunk, hogy Kṛṣṇa itt van, így néz ki, Shama Sundar a templomszobában. But this idea that God has this form, and of course now that here that he has a deity form, but that's another topic. De ez az elképzelés, hogy Istennek van egy formája, és aztán, hogy van egy murti formája, az megint egy másik téma. You know, he's this big. Ekkora. And just like somebody here could stand up, and that's how big Kṛṣṇa is. Valaki így felállhatna, és akkor mondhatnánk, hogy hát ekkora Kṛṣṇa. But just like in the beginning of the purport, it said, Kṛṣṇa is in everything, and everything is in Kṛṣṇa. De hogy a magyarázat elején olvastuk, hogy Kṛṣṇa mindenben benne van, és minden benne van Kṛṣṇában. But he's just standing in front of me. De hát itt áll előttem. And his form, his body, even his conduct can look extremely human-like. A formája, a teste, a viselkedése nagyon emberszerűnek tud kinézni. And these are really possibly misleading characteristics. És ezek nagyon félrevezető jellemzők. So one thing is to understand God's greatness. Egy dolog megérteni Isten nagyságát. And then another is that he's so great that he acts ordinary. És a másik, hogy olyan hatalmas, olyan nagy, hogy közönségesen viselkedik. Yeah, he acts like an ordinary cowherd boy. Úgy viselkedik, mint egy közönséges tehénpásztor. He has very extraordinary characteristics, but he's still acting in an ordinary way. Nagyon különleges tulajdonságai vannak, de még mindig közönségesen viselkedik. So therefore we need to start by developing faith in Kṛṣṇa. Ezért azzal kell kezdeni, hogy hitet fejlesztünk ki Kṛṣṇában. And that faith, knowledge and experience of Kṛṣṇa develops in stages.
És ez a hit, a tudás és a tapasztalat, ez fokozatosan fejlődik. So you know the different stages of development that Rupa Goswami gives. Ismeritek a fejlődés különböző fokozatait, amelyekről Rupa Goswami beszél. Beginning with faith, ado, shada. Kezdődik a hittel. And then progressing like that up until prema. És aztán fejlődik a prémáig. For us, our main concern is the stages from faith going up to attachment. Nekünk a fő dolog, ami minket érdekel, az a hittől eljutni a ragaszkodásig. Because once you step into the realm of love, then there's no more questions. Mert amikor az ember belép a szeretet régiójában, akkor nincs többet kérdés. Then everything, you know everything will become very, very clear. Akkor már mindent tudsz, minden nagyon világos lesz. So, and as things develop in terms of our understanding and faith of Kṛṣṇa, similarly, they grow in our faith and understanding for Śrīmati Radharāni. És ahogy a megértésünk és a hitünk fejlődik Kṛṣṇával kapcsolatban, úgy fog a megértésünk és hitünk fejlődni Śrīmati Radharānival kapcsolatban is. So these stages are Kṛṣṇa's name, ezek a szintek Kṛṣṇa neve, aztán a formája, and his qualities, aztán a tulajdonságai, and his pastimes and his abode. majd a kezdtelései és a lakhelye. We see that these are the sort of stages in which our Kṛṣṇa consciousness develops. Látjuk, hogy ezek azok a szintek, amiken át a Kṛṣṇa tudat fejlődik. If you remember back to coming to Kṛṣṇa consciousness, ha emlékeztek arra, amikor jöttetek a Kṛṣṇa tudatba, what's the first thing that you come in contact with? Mi az első dolog, amivel kapcsolatba kerülsz? Kṛṣṇa's name. Kṛṣṇa neve. So, isn't it? You start chanting Hare Kṛṣṇa before you really know who Kṛṣṇa is. Elkezded énekelni a Hare Kṛṣṇát, még mielőtt tudnád, hogy ki is just tell you, Kṛṣṇa. just chant Hare Kṛṣṇa. Mindenki csak mondja, hogy csak énekeld a Hare Kṛṣṇát. Whatever question you have, they say, chant Hare Kṛṣṇa, and you understand everything. Bármilyen kérdésed van, azt mondják, hogy hát énekeld a Hare Kṛṣṇát, és majd mindent megértesz. So yes, first we start off with Kṛṣṇa's name. Tehát igen, először Kṛṣṇa nevével kezdjük. Why? Because God is not different from His name. Miért? Mert Isten nem különbözik a nevétől. And although, we hear things like it's a mantra for liberation, and mantra is that thing which frees the mind. És persze mondunk ilyen dolgokat, hogy ez egy mantra, ami a felszabaduláshoz vezet. Mantra azt jelenti, hogy ami így felszabadítja az elmét. Madhavananda Prabhu, Hare Kṛṣṇa, didn't know that you were here. And sometimes I cringe when I keep hearing that mantra over and over again. És néha így összerándulok, amikor hallom ezt újra meg újra, hogy mantra. Because although we call it the mantra, the Maha Mantra, but it's so much more than something that just frees your mind. Mert ha bár mantrának, vagy mahámantrának hívjuk, olyan sokkal több, mint csak valami, ami így felszabadítja az elmét. More than something that gives liberation. És sokkal több, mint valami, ami felszabadulást ad. So, in an attempt to actually really define what Kṛṣṇa's name is, a törekvésben, hogy meghatározzuk, hogy mi is Kṛṣṇa neve, so you probably all know this verse. Bizonyára mindannyian ismeritek ezt a verset. I'm really giving you a lot of benefit of the doubt. Bízom benne. Giving you a lot of credit. Úgy tekintem, hogy tudjátok. Namas Chintamani Krishnas Chaitanya Rasa Vigraha Purna Shuddho Nitya Mukto Vinatva Nama Namino. Beautiful. The holy name of Kṛṣṇa is a Chintamani jewel and is the very form of consciousness and transcendental flavor. It is completely pure and eternally liberated, and there's no difference between the name and the named. Kṛṣṇa szent neve egy csintámani ékszer, és maga a tudatosság és a transzcendentális íz formája.
teljesen tiszta és örökké felszabadult, és nincs különbség a név és a megnevezett között. The form of consciousness. A tudatosság formája. So consciousness is a... Here comes the sun. The consciousness is a state, well, it's a state of awareness, but that's just saying that consciousness is consciousness. A tudat, a tudatosságnak az állapota, de ez csak az, hogy azt mondom, hogy a tudat az a tudat. Yeah, it can't really be defined in that sense. Ilyen értelemben nem lehet definiálni. Lord Kapila Dev says that the mind, intelligence, false ego, you can't really distinguish them from each other than by their characteristics, other than by their influence or what they do. Kapila Dev azt mondja, hogy az elmét, az intelligenciát és a hamis egót nem lehet egymástól elkülöníteni, csak a jellemzői alapján, vagy azon keresztül, hogy mit csinálnak. But we know that consciousness is the very substance or the basis of the soul. De tudjuk, hogy a tudat az a léleknek a szubstanciája, vagy alapja. It's the symptom of the of spirit, is that it's conscious. A léleknek az, hogy tudatos. So here we're talking about the very form of consciousness. Tehát itt a tudatnak a formájáról beszélünk. As if consciousness is one thing, although we all have our own different forms of consciousness. Mint hogyha a tudat egy dolog lenne, de mindannyiunknak más a tudata. Anyway, the point here, binatvam nama namino, that there's no difference between the name and the named. Itt a lényeg az, hogy nincs különbség a név és a megnevezett között. And so very often devotees ask this question, you know, what should I be thinking of meditating on when I chant Hare Krishna? A bakták gyakran teszik fel ezt a kérdést, hogy mire gondoljak, mind meditáljak a Hare Krishna éneklése közben. So from the beginning, from the state of Shraddha up until the stage of freedom from all bad habits, anartha nivriti, one is just meant to meditate on the name. Tehát a saddától kezdve az anartha nivriti szintjein át az embernek csak a neven kell meditálnia. Don't have qualification for other things. Nincs képesítés másra. So you can do if you want, but ultimately, as Prabhupada would say, it's artificial. Lehet, ha akarod, de ahogy Prabhupád szokta mondani, mesterséges. Because the things that we want to think about, either Krishna's form or pastimes, they're not something that's a function of the mind. Mert ezek a dolgok, amikre gondolni akarunk, Krishna formája, kedvelései, ezek nem az elme egy funkciói. But there's something that manifests spontaneously. Hanem valami, ami spontán módon nyilvánul meg. But that spontaneous manifestation, that happens just like you take an egg. De ez a spontán megnyilvánulás, ez úgy történik, mint hogyha veszel egy tojást. So, egg under certain conditions, it's going to hatch. A tojás bizonyos körülmények között megreped. There's no point in trying to accelerate the process. Nincs értelme annak, hogy az ember megpróbálja felgyorsítani ezt. It will happen, but in due course of time. Megtörténik, de a maga idejében. And once the ability to chant nicely, consistently, without interruption and without being distracted by the mind, then one is actually chanting Hare Krishna. És amikor az ember szépen, folyamatosan tudja énekelni
a Mahamantrát, anélkül, hogy elterelődne az elméje, akkor énekli igazából a Hare Krishnát. And devotees may have different conceptions of what it is that they're chanting. És lehetnek a baktáknak különböző elképzelései azzal kapcsolatban, hogy mit is énekelnek. Mantra for liberation. A felszabadító mantrát. Or that they're chanting all Krishna's names, Hare Krishna and Rama. Vagy Krishna különböző neveit. Or that Rama refers to Lord Ramachandra. Vagy hogy Ráma az Úr Rámachandrát jelenti. After all, Prabhupada writes that in Chaitanya Charitamrita. Végül is Prabhupada ezt írja a Chaitanya Charitamritában. But what's his purpose? Mi a célja? Whoever you are, just chant Hare Krishna. Bárhol is vagy, csak énekeld a Hare Krishnát. Whatever it takes to motivate someone to chant Hare Krishna. Bármi is kell ahhoz, hogy motiváljon valakit arra, hogy énekelje a Hare Krishnát. You're a devotee of Lord Ramachandra, there it is, Hare Rama. Hogyha az Úr Rámachandra baktája vagy, akkor ott van Hare Ráma. You keep chanting, and in due course of time, you'll come to know who Hare Rama refers to. Csak folytasd az éneklést, és idővel majd meg fogod érteni, hogy kire is utal a Hare Ráma. So this Nam, and what a wonderful thing, just like when devotees are chanting, then it's such a ecstatic experience. Tehát ez a náma, és amikor a bakták így együtt énekelnek, az egy olyan extatikus tapasztalat. And often we curse our bodies for not being able to keep up with our desire to chant. És gyakran átkozzuk a testünket, hogy képtelenek vagyunk lépést tartani a vágyunkkal énekelni. Just like now I feel guilty because Govinda Maharaj said we could have gone on. Most bűntudatom van, mert Govinda Maharaj mondta, hogy folytathatnánk. And yeah, we could have gone on. Then I wouldn't have had to give a class. Folytathattuk volna, és akkor nem kellett volna leckét tartanom. Anyway, we'll continue later. Később fogjuk folytatni. So that hearing Krishna's holy names are so sweet that there's not a question of what else am I supposed to think of. Kṛṣṇa szent nevének a hallása annyira édes, hogy nem merül fel, hogy mire kellene még gondolnom. I make sure I get this right. Csak hogy jól mondjam. Radheti namanava sundara siddhimuktam Kṛṣṇaiti namamad. Let's see, prayers to the holy name. Here it is, page 41. Very popular book. So, Radheti namanava sundara siddhimuktam Kṛṣṇaiti nama madhuradbhutagadhadugdam sarvakshanam surabhiraga himena ramyam kritva tadaiva pibame rasanam kshudarte. Raghunath Das Goswami says, O tongue, tortured by thirst, please mix the delicious nectar of the name of Radha with the wonderfully sweet condensed milk of the name Kṛṣṇa. Add the fragrant ice of pure love and drink this charming beverage at every moment. Raghunath Das Goswami azt mondja, hogy ó, szomjúság által kínzott nyelvem, kérlek, keverd össze Rádhá nevének ízletes nektárját. Doctor, you're asleep. That's what they all say. Kṛṣṇa nevének csodálatosan édes, sűrített tejével, add hozzá a tiszta, szeretet illatos jegét, és idd ezt az elbűvölő italt minden pillanatban. What a beautiful description. The delicious nectar of the name of Radha with the wonderfully sweet condensed milk of the name of Kṛṣṇa. Milyen csodálatos ez a leírás, hogy Rádhá nevének ízletes nektárját keverd össze, Kṛṣṇa nevének,
a csodálatosan édes, sűrített tejével. And you add the fragrant ice of pure love. És ehhez ad hozzá a tiszta szeretet illatos jegét. Maybe we don't have the type of love that Das Goswami is talking about, but everyone has some love for Kṛṣṇa and his names. Lehet, hogy nem rendelkezünk azzal a fajta szeretettel, amiről Raghunath Das Goswami beszél, de mindenkinek van valamilyen szeretete Kṛṣṇa neve felé. And when we have that attitude towards chanting Kṛṣṇa's names, then Kṛṣṇa's form naturally manifests or develops. És ha van ez az attitűdünk Kṛṣṇa neve felé, akkor Kṛṣṇának a formája természeténél fogva megnyilvánul. The name is non-different from the named. A név nem különbözik a megnevezettől. Therefore, the name is non-different from the form of the name. És ezért a név nem különbözik a név formájától sem. So that comes at this stage of nishta. És ez a nishtá szinten jön. So once one comes to the stage of nishta, yes, automatically, spontaneously, the form of Kṛṣṇa appears in a devotee's heart when he's chanting. Amikor valaki eljut a nishta szintre, akkor amikor énekel, akkor magától automatikusan, természetesen megnyilvánul az elméjében Kṛṣṇa formája. But our concern is this understanding and conviction of God's transcendental form. De ami nekünk fontos, az a megértés és meggyőződés Isten transzcendentális formájáról. And it's not something that we've concocted. És ez nem egy olyan dolog, amit mi találtunk ki. Or superimposed on this concept of God. Vagy amit mi így rávetítünk Isten koncepciójára. He's non-different than his form. Ő nem különbözik a formájától. Even if sometimes it appears like he's bleeding, just like an ordinary person. Még ha néha úgy is tűnik, hogy vérzik, mint egy közönséges személy. But then he does a lot of other things that ordinary people don't do, like picking up mountains and things like that. De aztán csinál sok mindent, amit közönséges emberek nem csinálnak, például felkap hegyeket. So when Uddhava and Vidura were meeting on the bank of the Jamuna in Vrindavan, amikor Uddhava és Vidura találkoztak a Jamuna partján Vrindávamban, then this is a very well-known verse. Van ez a nagyon híres vers, Where Uddhava says, Yammartya lilo payikam svajoga mayabalam darshayata grihitam vishmapanam svasya cha saubagardhe parampadam bhushanam bhushanangam. At least that last line devotees often know. Parampadam bhushanam bhushanangam. Ezt a verset Uddhava mondja, és legalább az utolsó sorát a bakták szokták tudni kívülről. The Lord appeared in the mortal world by his internal potency, Yogamaya. He came in his eternal form, which is just suitable for his pastimes. These pastimes were wonderful for everyone, even for those proud of their own opulence, including the Lord himself, and his form as the Lord of Vaikuntha. Thus, Śrī Krishna's transcendental body is the ornament of all ornaments. Parampadam bhushanam bhushanangam. Az Úr a halandó világban belső energiája Jógamája révén jelent meg. Örök formájában jött, amely épp megfelel kefteléseinek. Ezek a keftelések mindenki csodálattal töltöttek el, még azokat is, akik büszkék voltak fenséges tulajdonságaikra, s közéjük tartozott maga az Úr is Vaikunta urának formájában. Śrī Kṛṣṇa transzcendentális teste minden ékesség éke. So usually a person puts on ornaments in order to beautify himself or herself. Általában valaki azért visel ékszereket, hogy megszépítse magát. But here what Uddhava is saying is that Kṛṣṇa puts on ornaments in order to beautify them.
De itt Uddhava azt mondja, hogy Kṛṣṇa azért visel díszeket, hogy megszépítse azokat. He's always beautiful. Ő mindig gyönyörű. And you don't put on a few gems on Kṛṣṇa, they don't make him any more beautiful. És hogyha néhány égkövet ráteszel Kṛṣṇára, attól ő nem lesz gyönyörűbb. Rather, by being in touch with him, then they take on wonderful qualities, extraordinary Hanem qualities. azáltal, hogy megérintik őt, azok lesznek nagyon csodálatosak, csodálatos tulajdonságokkal rendelkeznek. In the Gita and different places, Kṛṣṇa talks about his own spiritual transcendental form. A Gítában több helyen beszél Kṛṣṇa a saját lelki transzcendentális formájáról. Avajananti mam mudha manusim tanamáshitam param bhavam ajananto mamma bhuta maheshwaram. Fools deride me when I descend in the human form. They do not know my transcendental nature as the Supreme Lord of all that be. Az ostobák kigúnyolnak, mikor alászállok emberi alakomban. Nem ismerik transzcendentális természetem, és nem tudják, hogy mindenkinek legfelsőbb ura vagyok. Fools deride me when I descend in the human form. Yes, it's just so inconceivable. How can God descend, come down from wherever he is in some finite form on a planet that's supposed to be inside of him? Az ostobák kigúgyolnak, mikor alászállok emberi alakomban. Milyen felfoghatatlan ez a dolog, hogy Isten alászáll egy korlátozott, véges formában a mi halandó világunkba. Because he's God. Mert ő Isten. That's why. And he does things that are pea-brain. I don't know if you have experience of that pea-brain. You still say that in English? Pea-brain. You're a pea-brain. Van egy ilyen mondás, hogy borsó agyad van. Vagy angol mondás. Borsó. We used to say that in school a lot, like grade school and általános you're a real iskolában pea-brain. szoktuk egymásnak mondogatni, hogy neked borsó agyad van. Of course, there's the PEA brain and there's the PEE brain. Persze, ezt a szót angolul, ez egy szójáték, hogy többféleképpen lehet írni, ugyanazzal az ejtéssel is mást jelent. So our brains are like peas, they're insignificant. Tehát az agyunk nagyon parányi, jelentéktelen. So Prabhupada would always give so many examples. What do we know? I don't even know how my fingernail is coming out of my finger. Prabhupád szokta mondani ezeket a példákat, hogy hát még azt se tudom, hogy a köröm hogy nő az ujjamon. How my hair is coming out of my head. Hogy a haj hogy nő a fejemen. So we have so little understanding of. I don't even know what this table is. We don't even know what matter is. What to speak of know what spirit is. We don't even know what matter is. Olyan kevés megértésünk van, itt van ez az asztal, azt se tudom, hogy ez mi. Még azt se értjük, hogy az anyag micsoda, nem hogy a lélek mi lenne. And then, so you're surprised if we don't understand who God is, who created everything. És akkor meglepő, hogy nem értjük, hogy kicsoda Isten, aki mindent teremtett. So, and it doesn't just stop there, that all right, God has this extraordinary form. És itt nincs vége annak, hogy Istennek rendkívüli formája van. He's got a lot of forms. Sok formája van. Ramadi Murti Sukala. So he's got thousands of different types of forms. Sok ezer különféle formája van. Nishinga, Varaha, Rama, you name it, Narayan. He's got thousands and millions of different. Now, how can there be one God, but there are actually many gods? Sok száz, sok millió ilyen formája van, és akkor hogy lehet egy Isten, amikor ennyi Isten van? Millió. Pea-brain. Borsó agy. Not hard to understand. Nehéz megérteni. We have a difficulty in comprehending something that's so unlimited. Nehéz megértenünk valamit, ami ennyire határtalan. So we're reading in Srimad Bhagavatam, all of these forms exist. They're all transcendental. Some have more potency,
some have less. Olvassuk a Srimad Bhagavatamban, hogy vannak ezek a különböző formák, valamelyiknek több potenciálja van, valamelyiknek kevesebb. Some are greater God, some are lesser God. Valaki nagyobb Isten, valaki kisebb Isten. And there's only one God. És csak egy Isten It van. really gets confusing. Kicsit zavaró. But that's all right. We're not meant to figure everything out. De nem baj, nem kell mindent megértenünk. Our real only business is just to love Kṛṣṇa. Végül is csak az a dolgunk, hogy szeressük Kṛṣṇát. Don't worry about all the others. Ma may come, just that as he's standing in front of Arjuna's chariot, just love me. A többi dolog miatt ne aggódjunk, ugye, hogy ott áll Arjuna szekere előtt, azt mondja, hogy csak szeress engem. But still, Kṛṣṇa says that Bahavo Jnana Tapasa Putramad Bhavamagata, but by knowledge of me, people gained love for me. De mégis azt mondja Kṛṣṇa, hogy a rólam szóló tudás által az emberek az irántam való szeretetre tesznek szert. And these things are what we also often call, I had a realization. És mi is gyakran mondjuk ezt, hogy van egy megvalósításom. Something manifests within my heart. Valami megnyilvánult a szívemben. So yes, by chanting Hare Kṛṣṇa, our hearts become cleansed. Igen, a Hare Kṛṣṇa éneklésétől a szívünk megtisztul. And we progressively realize more and more things. És fokozatosan több és több és több mindent megvalósítunk. So these two things, when you mix chanting Hare Kṛṣṇa and reading Srimad Bhagavatam or reading Srila Prabhupada's books. Tehát ha ezt a két dolgot kombinálod, hogy énekeled a Hare Kṛṣṇát és olvasod a Srimad Bhagavatamot, Srila Prabhupád könyveit, then you get Bahava Jnana, then you get transcendental knowledge, and you also get bhava. Your love for Kṛṣṇa gradually becomes awakened. akkor szert teszel transzcendentális tudásra, és elnyered a bávát is, vagyis a Kṛṣṇa iránti szeretetet fokozatosan felébred. And if as Bhaktivinoda Thakur previously said that if we're chanting the name up until the stage of Anartha Nivriti, hogy Bhaktivinoda Thakur mondta, hogy a nevet énekeljük az Anartha Nivriti szintjéig. Now at this stage of Nishtha, one is chanting this Rupa Yuktanam. A Nishta szinten azt mondja, hogy a nevet, amit éneklünk, úgy hívják, hogy Rupa Yuktanam. Yukta, like yoga. So, it's same thing. It's the welding of the holy name and Krishna's form. Yukta olyan, mint a jóga szó, hogy össze van kapcsolva a szent név Krishnának a formájával. Or rather by chanting the holy name, Krishna's form becomes manifest. One is joined to Krishna's form. Vagyis a szent név hatására Krishna formája megnyilvánul, az ember összekapcsolódik Krishna formájával. And then things become just axiomatic. És aztán axiomatikusak lesznek a dolgok. Because it's revelation. It's revelation on the strength of the holy name. Mert ez kinyilatkoztatás a szent név ereje által. Okay, if you can accept that God has many forms, many incarnations. Hogyha el tudod fogadni, hogy Istennek sok formája van, sok inkarnációja. Now how about this incarnation, the Archa incarnation? Mi van akkor ezzel az inkarnációval, az Archa inkarnációval? Those are credible because they move and they standing there doing extraordinary things. Azok hihetőek, mert mozdulnak és különleges dolgokat csinálnak. But here we have deities that they've taken the form of what appears to us to be material elements. De itt egy olyan formáját látjuk az Úrnak, ami nekünk úgy tűnik, hogy anyagi elemekből álló. And generally they don't move. És általában nem mozdulnak. They can move. Tudnak mozdulni. They can talk. Tudnak beszélni. They can do everything because they're also 100% God. Tudnak mindent csinálni, mert ők is 100%-ban Isten. So that same God
that appeared 5,000 years ago is here now. Ugyanaz az Isten, aki 5000 évvel ezelőtt megjelent, most itt van. And he's present in hundreds of centers of the Kṛṣṇa consciousness movement. És a Kṛṣṇa tudatos mozgalom sok száz központjában ott van. And in so many other temples outside of the Kṛṣṇa consciousness movement. És olyan sok másik templomban a Kṛṣṇa tudatos mozgalmon kívül. Believe it or not, Kṛṣṇa does appear outside of the Kṛṣṇa consciousness movement. Hiszitek vagy nem, Kṛṣṇa megjelenik a Kṛṣṇa tudatos mozgalmon kívül is. Yeah. So that you have to have faith. Ehhez kell hit. And to actually accept this particular form of the Lord. Hogy el tudjuk fogadni az Úrnak ezt a bizonyos formáját. And we're warned that Arche Vishnu Shiladir Guru Shunaramati, that if you think that Arche Vishnu, that the form of the Lord is Shila, is just stone, then this is like a demoniac mentality. És figyelmeztetve vagyunk, hogy ha azt gondolod, hogy Kṛṣṇának a murti formája csak kő, ez démonikus mentalitás. So you can feel it. Tudod érezni. I think you can feel it when the closer and closer you come to the deities. Tudod érezni, hogy jössz közelebb és közelebb a murtihoz. If you come to the temple room, you feel Bejössz it. a templom szobába, érzed. If you're on the altar doing arti, you feel it. Az oltáron érzed, amikor áratit If csinálsz. you get closer and you're dressing them, you feel it. Ha közelebb vagy hozzájuk és öltözteted őket, érzed. They're very much alive. Nagyon is élnek. It's the same feeling that you get from being with persons. Ugyanaz az érzés, mint amikor valamilyen személynek a társaságában vagy. But once again, it's the Supreme Personality of Godhead, so you have to have some qualification to speak with them. De ő az Istenség legfelsőbb személyisége, szóval hogy kell, hogy legyen valamilyen képesítésed, hogy beszélni tudj hozzá. Prabhupada would say, Krishna's just waiting to talk to us. Hogy Prabhupád szoktam mondani, hogy Kṛṣṇa várja, hogy beszélgessen velünk, vagy szóljon hozzánk. After all, they're getting on 30 years, and you want to hold conversations with devotees. Végső soron már vagy 30 éve itt vannak, szeretnének beszélgetni a baktákkal. So yes, Kapila Dev again, he's speaking about that beautiful verses about the deities. Az Úr Kapila Dev nagyon gyönyörű verseket mond a murtikról. And when devotees begin their worship of deities, especially Radha Kṛṣṇa, és amikor a bakták elkezdik a murtikat imádni, főleg Radha Kṛṣṇa murtiát, they start to become simultaneously more aware of Srimati Radharani. elkezdenek egy kicsit jobban tudatában lenni Srimati Radharaninak. So a certain awareness, a consciousness of Radha comes as a consequence of developing our awareness of Kṛṣṇa. Tehát az, hogy Rádháról kezdünk megtudni dolgokat, az következik abból, hogy Kṛṣṇáról kezdünk egyre több mindent megtudni. So Prabhupada says this in the Nectar of Devotion. Prabhupád ezt mondja az odaadás nektárjában. This development of conjugal love can be possible only with those who are already engaged in following the regulative principles of devotional service, specifically in the worship of Radha and Kṛṣṇa in the temple. Such devotees gradually develop a spontaneous love for the deity, and by hearing of the Lord's exchange of loving affairs with the gopis, they gradually become attracted to these pastimes. After this, spontaneous attraction becomes highly developed. The devotee is placed in either of the above mentioned categories. Ez a szerelem csak azokban fejlődhet ki, akik követik az odaadó szolgálat szabályait, főként Rádha és Kṛṣṇa imádatát a templomban.
Ezekben a baktákban lassanként ösztönös szeretet ébred a Murti iránt, és mivel hallanak az Úr és a gópik szerelmi kefteléseiről, fokozatosan vonzódni kezdenek hozzájuk. Amikor ez a spontán vonzódás elér egy rendkívül fejlett szintet, a bakta a korábban említett kategóriák egyikébe kerül. So here in this explanation, it's really Rupa Goswami's, Prabhupada's sort of paraphrasing Rupa Goswami. Itt igazából Prabhupád Rupa Goswami szavait fogalmazza át. And he's saying that yes, devotees who are very steady in regulative devotion, és azt mondja, hogy azok a bakták, akik nagyon szilárdak a szabályozott odaadásban, who are worshipping the deities of Radha and Kṛṣṇa, akik Rádhá és Kṛṣṇa Murtiát imádják, that they can hear about the pastimes of the Lord. ők hallhatnak az Úr kefteléseiről. And naturally their attraction towards Srimati Radharani starts to develop. És a Srimati Radharani iránti vonzódásuk elkezd természetesen fejlődni. And that can happen in one of two ways. És ez két mód közül az egyik módon történhet. The devotee has just interest. Hogy valaki egyszerűen csak érdeklődik. He doesn't have any spontaneous attraction, rag. Nincsen spontán vonzódása, nincs ott a rága. But he's interested in knowing the truths of Krishna consciousness, and now this is one of them. De érdeklődik a Krishna tudat igazságai iránt, és ez közülük az egyik. So many wonderful books of our acharyas. Az ácsárjáink olyan sok csodálatos könyvet írtak. This is what they're writing about. És erről írnak. Radha Kṛṣṇa Pranaya Vikriti Aladini Shakti Rasman. So they're discussing about Chaitanya Mahaprabhu's pastimes and Radha Kṛṣṇa's pastimes. Beszélnek Chaitanya Mahaprabhu kefteléseiről és Rádhá Kṛṣṇa kefteléseiről. And those who have more of a natural attraction towards, they feel themselves spontaneously drawn to hearing about Radha and Krishna's exchanges. És aztán vannak azok, akik ösztönösen vonzódnak ahhoz, hogy halljanak Rádhá és Kṛṣṇa kapcsolatáról. So they start to do what Srila Prabhupada mentions in different parts in his books. Ők elkezdik azt csinálni, amit Srila Prabhupáda könyveiben különböző helyeken említ. For instance, Upadeshamrita. Például az Upadeshamritában. We get Upadeshamrita as already the nectar of all instruction. Az Upadeshamrita már önmagában minden tanításnak a nektárja. So that means you've got something that's really condensed. Ami azt jelenti, hogy valami nagyon sűrű. And then Rupa Goswami gives the Upadesha Saram, and then he gives the whole essence of everything. És akkor Rupa Goswami adja az Upadesha Saram, mindennek a lényegét. Who's read Upadeshamrita? Ki olvasta az Upadeshamritát? Yeah, many devotees. Sok bakta. So, but what is the essence of all instruction? De mi a lényege minden utasításnak? He names a few things. Néhány dolgot említ. So he says, Tanama Rupa Charitadi Sukirtinanu Smrityo Kramena Rasana Manasini Oja Tishtan Vrajatad Anuragi Jananugami Kalam Nayad Akilam Iti Upadesha Saram. So if something's like very if the essence is given to you, then you naturally think, well, that's great. This is easy. I just have to do these things. Amikor megkapod a lényeget, akkor az nagyon könnyűvé teszi a dolgokat, és akkor azt gondolod, hogy hát csak ezeket a dolgokat kell csinálnom. Of course, you have to have the qualification. Persze, képesítettnek kell lennünk hozzá. So here the qualification for that is Sukirtinanu.
Itt a képesítés, az a Sukirtanánu. So do we do kirtan? Kirtant csinálunk, Or do we do Sukirtan? vagy Sukirtant csinálunk. Sukirtan means extraordinary kirtan, special kirtan. Sukirtan azt jelenti, hogy rendkívüli, különleges kirtan. Offenseless kirtan. Sértés nélküli kirtan. So pure, chanting the holy name as it is. Tiszta, úgy énekelni a szent nevet, ahogy van. So here he says, the essence of all advice is that one should utilize one's full time, Prabhupada says, 24 hours a day, in nicely chanting and remembering the Lord's divine name, transcendental form, qualities, and eternal pastimes, thereby gradually engaging one's tongue and mind. In this way, one should reside in Braj and serve Kṛṣṇa under the guidance of devotees. One should follow in the footsteps of the Lord's beloved devotees who are deeply attached to his devotional service. Minden útmutatás lényege az, hogy az embernek minden idejét, Prabhupád betűzi ide, hogy 24 óráját, arra kell fordítania, hogy az Úr isteni nevét énekelje, hogy dicsőítse és tartsa emlékezetében transzcendentális alakját, tulajdonságait és örök kedvteléseit, és hogy nyelvét és elméjét mind jobban és jobban elfoglalja a tevékenységekkel. Ezen az úton haladva lakjon mindig Vrajában, Góloka Vrindában, Dámban, és a bakták vezetésével szolgálja Kṛṣṇát. Kövesse az Úr szeretett baktáinak nyomdokait, akik mélységesen ragaszkodnak az ő odaadó szolgálatához. Sukirtan, chant purely. Sukirtan, énekelj tisztán. And remember Kṛṣṇa. Emlékezz Kṛṣṇára. At this stage here we said name, form, qualities and pastimes. Tehát itt azt mondja, hogy név, forma, tulajdonság és kedvtelés. This won't happen until a bit later on in Krishna consciousness. Ez nem fog történni addig, amíg az ember nem halad egy kicsit előre a Krishna tudatban. Live in Vrindavan. Lakjál Vrindavanban. Or make your home Vrindavan. Vagy hozd létre a saját Vrindavanodat. Make your mind Vrindavan. Az elmédet tedd Vrindavannál. And serve under the guidance of devotees. Have spiritual masters to guide you. Szolgálja bakták útmutatása szerint, legyen lelki tanítómestereid, akik vezetnek. And follow in the footsteps of the Lord's beloved devotees. This is follow in the footsteps of a Brajvasi. És kövesd az Úr szeretett baktáinak nyomdokait, vagyis kövess egy Brajvásit. Or some Brajvasis. Vagy néhány Brajavásit. Which means you hear about them. Ami azt jelenti, hogy hallasz róluk. And you emulate their service. És a szolgálatukat átveszed. So, as one starts to advance in Krishna consciousness, sometimes this stage of nishta, it's called Śraddha. Ahogy az ember fejlődik a Krishna tudatban, ezt a nishta szintet néha úgy hívják, hogy Śraddha. That usually one will have pure faith at the stage of steadiness. Igazából az embernek tiszta hite általában a szilárd szinten van. And that's the approach of Shastra. Ez a Shastra véleménye. Shraddha rati bhaktir anukramishasi. So there Shraddha is also nishta. Ott is a Śraddha, az a nishtát jelenti. And then what's the next development? És aztán mi a következő szint? We become more acquainted with the qualities of Kṛṣṇa. Jobban megismerjük Kṛṣṇa tulajdonságait. And some of those personal qualities, again, can be extremely confusing. És Kṛṣṇa személyes tulajdonságai néha nagyon összezavarhatnak bennünket. But that's part of the package, is that I have faith that yes, I will be confused. De ez a csomag része, hogy igen, tudom, hogy össze fogok zavarodni.
usually when you get an answer, you expect to become free from confusion. Általában, amikor választ kapsz valamire, akkor azt várnád, hogy megszabadulsz a zavartól. But these things, achintya, kalujebhava, they're inconceivable, and therefore they cause confusion to us when we try to conceive of them. De ezek a dolgok annyira felfoghatatlanok, hogy sokszor összezavarodunk, amikor próbáljuk felfogni őket. So, as we heard before, Krishna is in everything, and everything is in Kṛṣṇa. Korábban említettem, hogy Kṛṣṇa mindenben benne van, és minden benne van Kṛṣṇában. At the same time, achinta, beda, tattva. Egy időben. But you can't figure it out. You just get dizzy if you try and follow it. És ezt nem lehet megérteni, csak az ember megszédül, hogyha próbálja követni. So how can, all right, you can say everything is in something. Igen, lehet azt mondani, hogy minden benne van valamiben. And we can say something is in everything. For instance, water is in everything. Vagy lehet mondani, hogy mindenben van valami, mint például a víz mindenben benne van. But to say that everything is in something and that same something is in everything at the same time. De azt mondani, hogy valami mindenben benne van, és minden benne van ugyanabban a dologban egyidejűleg. But we accept that. Yes, I have a pre-brain. De elfogadjuk, hogy borsó agyunk van. So, aside from peas, I can't understand very much. A borsókon túl sok mindent nem tudok megérteni. The volume of things that we understand. Van egy térfogata, egy mértéke annak, amit meg tudunk érteni. So, Krishna's qualities here, when we talk about qualities, it means we have Krishna's name, we've developed faith in his name, in his form, and now Krishna's qualities. Tehát így értjük meg Kṛṣṇa nevét, aztán formáját, aztán a tulajdonságait. And how does he create? What is his creation? Hogyan teremt? Mi a teremtése? Krishna has 64 attributes. Kṛṣṇának 64 jellemzője van. How do Krishna's potencies work? Hogyan működnek Kṛṣṇa energiái? Really endless. Végtelen. But by hearing of these things, it actually strengthens our own Krishna consciousness. De ha hallunk ezekről a dolgokról, akkor erősödik a Kṛṣna tudatunk. And our minds start to be able to, it is possible to conceive of the inconceivable. És az elme képes arra, hogy felfogja a felfoghatatlan. By the potency of the holy name. A szent név erejével. So by chanting Hare Krishna, something of the inconceivable can be understood by us. Tehát ha énekeljük a Hare Krishnát, akkor a felfoghatatlant valamilyen mértékben fel tudjuk fogni. So when that actually takes place, then not only, of course, the name and form of Srimati Radharani, but also her qualities also start to become known, because as we've heard before, Prabhupada said that yes, devotees can hear and read about these pastimes between the divine couple. És akkor, ahogy így Krishnával kapcsolatban megismerjük a nevét, a formáját, a tulajdonságait, akkor azzal egy időben Srimati Radharani nevét és tulajdonságait is megismerjük, mert ahogy beszéltünk róla, a bakták olvasnak az isteni párról. So as we're getting familiar with the energetic, we start to become really familiar with the energy. Tehát ahogy kezdjük egyre jobban megismerni az energia forrást, úgy kezdjük egyre jobban megismerni az energiát And is. obviously the characteristics, guna yukta nam. És a jellemzőit, guna yuktanám. So the name, that chanting which manifests not only the Lord's form, but his qualities. Tehát, hogyha a nevet énekeljük, az nem csak az Úr formáját, hanem a tulajdonságait is megnyilvánítja. And not just Krishna's form and qualities. És nem csak Kṛṣṇa formáját és tulajdonságait, Krishna's associates. de Kṛṣṇa társait is. As we saw in the previous verse,
then he says, Anuragi jana anugami, then one should follow one of the residents of Vrindavan. Hogy az előző versben olvastuk, az ember kövesse Vrindában lakóját, to whom one is attached. Azt a lakót, akihez ragaszkodunk. So by chanting both the name as well as the form, as well as the qualities of that person also become developed. Tehát a Szentnév éneklés által a név, a forma és a tulajdonságok is megnyilvánulnak. But Sukirtiranu, one has to really have real taste for that chanting. De ehhez Sukirtannak kell lennie, igazi ízzel kell dzsapázni. Which is really stage of pure devotional service. Ami igazából egy szintje az odaadó szolgálatnak. And the real characteristic is that a devotee is completely detached from the material world. És az egyik jellemző itt az, hogy az ember teljesen elkülönül az anyagi világtól. Has no material attachment. Nincsenek anyagi ragaszkodásai. Or at least very little. Vagy legalábbis nagyon kevés. And I mean by little, I mean little. És kicsi alatt azt értem, hogy kicsi. So this starts to qualify us as we strengthen our understanding of Kṛṣṇa. It's naturally, by knowing Kṛṣṇa, we start to be able to know Kṛṣṇa's potencies, and we get to know then Śrīmati Radharāni's position. És ez képesít bennünket, hogy ahogy természetesen kezdjük megismerni Kṛṣṇát, akkor úgy kezdjük megismerni Kṛṣṇa energiáit, és Śrīmati Radharānit is. At that stage, devotees should really need to enter into what are the truths of actually these potencies. És akkor a baktáknak igazából így be kell tudnia lépnie ennek az energiának az igazságába. They also manifest in very ordinary forms. Ezek is nagyon közönséges formában nyilvánulnak meg. I mean, not really ordinary because they're very extraordinarily beautiful. Nem igazán közönséges formában, mert rendkívül gyönyörűek. I was going to say they seem to know everything. They do know everything. Ezt akartam mondani, hogy úgy tűnik, mintha mindent tudnának, de mindent tudnak. And their unique characteristic is that they control Kṛṣṇa. És az egyedi jellemzőjük az, hogy irányítják Kṛṣṇát, uralják őt. Mother Yashoda controls Kṛṣṇa. Yashoda anyja uralja Kṛṣṇát. Kṛṣṇa's friends control him. Kṛṣṇa barátai is irányítják őt. Climbing on his shoulder. Fölmásznak a vállára. Like Kṛṣṇa gets on Garuda's shoulder, but Garuda doesn't get on Kṛṣṇa's shoulder. Kṛṣṇa fölmászik Garuda vállára, de Garuda nem mászik föl Kṛṣṇa vállára. He would never think of doing such a thing. Eszébe se jutna ilyen. But the cowherd boys don't think twice about doing such a thing. De a tehénpásztor fiúknak fel sem merül, hogy ezzel lenne gond. Supreme Personality of Godhead, just show of magic, that's all. Az Istenség legfelsőbb személyisége csak bűvészkedik. So and Kṛṣṇa likes it. És Kṛṣṇa ezt szereti. So what to speak of then when he's in Radha's association? Nem beszélve róluk, amikor Rádhá társaságában van. And the type of unparalleled control, absolute control és akkor ott van ez a neki páratlan, határtalan hatalma van Kṛṣṇa felett. So understanding the nature and the makeup of these personalities becomes a real wonderful challenge for devotees. És megérteni ezeket a személyiségeket egy nagyon csodálatos kihívássá válik a bakták számára. And as I mentioned, there be two types of devotees who are interested in knowing more about Śrīmati Radharāni. És hogy említettem, kétféle bakta van, akik szeretnének többet tudni Śrīmati Radharāniról. One will be the really studious and well-versed
regulative devotee, Vaidhi Bhakta. Az egyik fajta bakta, aki nagyon szeret tanulni, és nagyon művelté válik, a szabályozott Vaidhi Bhakta. And the other devotee who has a stronger attachment, has a natural affection towards Radha and her entourage. A másik fajta bakta az, akinek van egy természetes ragaszkodása, vonzódása Rádhá és az ő társai iránt. As we said earlier, that a person who is actually trying to follow a resident of Vrindavan. Ahogy korábban említettük, valaki, aki próbálja Vrindavan valamely lakóját követni. Trying to emulate their service. És próbálja az ő szolgálatukat megérteni. So we're Nitya Krishna Das. Mi Nitya Krishna dászák vagyunk. But what are you going to do? De mit fogsz csinálni? And who is it that you're going to serve? És kit fogsz szolgálni? And what is it that they do? És ők mit csinálnak? So gradually the Krishna consciousness movement, by teaching us about Krishna, brings along obviously Krishna's whole entourage. Tehát fokozatosan a Krishna tudatos mozgalom, ahogy tanít bennünket, elhozza a Krishnának a teljes kíséretét. And this entourage is very, very confidential. És ez a kísérete, az ő társasága nagyon-nagyon bensőséges. Just as in the end of the 11th chapter, a 11. fejezet végén Krishna talks about his four-armed form. Krishna beszél a négykarú formájáról, and his two-armed form. És a kétkarú formájáról. Now, if I do that real quick, and now Krishna says the following. Krishna says everything. Krishna a következőket mondja, Krishna mond mindent. He says, my dear Arjuna, this is 52, this form of mine you are now seeing is very difficult to behold. Even the demigods are ever seeking the opportunity to see this form which is so dear. Krishna azt mondja, hogy kedves Arjunám, azt az alakomat, melyet most látsz, nagyon nehéz megpillantani. Még a félistenek is állandóan az alkalmat keresik, hogy megláthassák ezt az oly kedves formát. The form you're seeing with your transcendental eyes cannot be understood simply by studying the Vedas, nor by undergoing serious penances, nor by charity, nor by worship. It is not by these means that one can see me as I am. Amit most transzcendentális szemeddel látsz, azt nem lehet megérteni sem a védák tanulmányozásával, sem komoly vezeklések révén, sem adományozással, sem imádattal. Az efféle folyamatok segítségével nem lehet engem igaz valóban megpillantani. My dear Arjuna, only by undivided devotional service can I be understood as I am, standing before you, and can thus be seen directly. Only in this way can you enter into the mysteries of my understanding. Kedves Arjunám, engem csak is az osztatlan odaadó szolgálat révén lehet igazán megérteni úgy, ahogyan előtted állok, és így lehet közvetlenül meglátni engem. Csak így módon tudsz behatolni a rólam szóló tudás misztériumába. So, Krishna here is really talking about the devotee's ability to see and appreciate his transcendental form. Tehát itt Kṛṣṇa arról beszél, hogy a baktának hogy van képessége arra, hogy megpillantsa és értékelni tudja az ő transzcendentális formáját. And qualities. És a tulajdonságait. It will require real development of consciousness. A tudat fejlődésére van ehhez szükség. Now we are all looking at Radhāṣṭamī. Mindannyian nézzük Rádhāṣṭamīt. But does everyone see the same thing? De mindenki ugyanazt látja-e? According to our Krishna consciousness, and we've got hundreds of devotees here with different degrees of Krishna consciousness,
they see in slightly different ways. A Kṛṣṇa tudatunk szerint, és itt van több száz bakta, mindenki más tudatállapotban van, mindenki a tudatállapotának megfelelően egy kicsit mást lát. Because Kṛṣṇa here says only by unalloyed devotional service. So to the degree that we've come to that stage, unalloyed stage, mert itt Kṛṣṇa azt mondja, hogy csak is a vegyítetlen odaadó szolgálat által lehet őt meglátni, tehát hogy amennyire közeledünk ehhez a vegyítetlen odaadó szolgálat szinthez, annyira látjuk. There's one very important verse. Van egy nagyon fontos vers. Well, there's so many important verses. Olyan sok fontos vers van. Actually, they're all important. Végül is mindegyik fontos. And just turn off the editing so I can see it. If I find it. Here I have the references, but well, I may not be able to find it because there's so many pages here for me to go through, and anyway, thank you for being patient. Köszönöm szépen, hogy türelmesek vagytok. And I know everyone got up early for Mangala Artik, and tudom, hogy mindenki korán kelt Mangala Áratira. Then they came here. És ide jöttetek. And we had kirtan, and that tired everybody out. És kirtanoztatok, és ez mindenkit elfárasztott. I was so tired when I was dressing the deities that I was at the stage of just handing it over. Én annyira fáradt voltam, hogy öltöztettem a murtikat, hogy már odáig jutottam, hogy átadom valaki másnak. But then I couldn't do it. De aztán nem tudtam. So we continued. Úgyhogy csak folytattam. Yeah. Well. This is, if you want to know what it is, where it is. It is Śrīmad Bhagavatam 11:14-26, and it's quoted endlessly by acharyas. Tehát ez a Śrīmad Bhagavatam 11. ének 14. fejezet 26. verse, amit számtalanszor idéznek az ácsárják. Yata yatatma paririmchate so mat punya gata shavana vidhanai tata pasyati vastu sukshmam chakshur yatai vanjana samprayuktam. Know it? So whenever you see this yata, yata, tata, tata, then it's a proportional explanation. Amikor látjátok ezt a jatá, jatá, tatá, tatá szópárokat a versekben, akkor ez mindig valamilyen arányról beszél. So he says, when a diseased eye is treated with medicinal ointment, it gradually recovers its power to see. Similarly, as a conscious living entity cleanses himself of material contamination by hearing and chanting the pious narrations of my glories, he regains his ability to see me, the absolute truth, in my subtle spiritual form.
Azt mondja, hogy amikor egy beteg szemet valamilyen gyógykenőccsel kezelnek, akkor fokozatosan visszanyeri a látás képességét. Hasonló módon, ahogy a tudatos élőlény megtisztul az anyagi szennyeződéstől, a hallás és éneklés által, a dicsőségeim jámbor elbeszéléseinek hallása és éneklése által visszanyeri a képességét, hogy lásson engem, az abszolút igazságot az én finom lelki formámban. So this verse clearly says that to the degree that we become free of material contamination, tehát ez a vers világosan azt mondja, hogy amilyen mértékben megszabadulunk az anyagi szennyeződéstől, to that degree he regains his ability to see me. Olyan mértékben nyerjük vissza a képességünket, hogy láthassuk Kṛṣṇát. In my subtle spiritual form. So here is Kṛṣṇa's subtle spiritual form. Az ő finom lelki formájában. Itt van Kṛṣṇa finom lelki formája. And our ability to see varies with our purity of consciousness. És a képességünk látni, az változik a tudatunk tisztasága szerint. So there's a very interesting teaching that Rupa Goswami gives. Rupa Goswami egy nagyon érdekes tanítást ad. In that as devotees are meant to externally always conduct themselves as Kṛṣṇa bhaktas. Hogy a baktáknak külsődlegesen mindig úgy kell viselkedniük, mint Kṛṣṇa bakták. As regulative Vaishnavas, mint szabályozott vajsnavák, practicing Kṛṣṇa consciousness nicely, akik szépen gyakorolják a Kṛṣṇa tudatot, and whatever appreciation and knowledge they have of as their inclination to, for instance, know about and serve Radha increases, that remains an internal affair. És ahogy ez a tudásuk és ez a hajlamuk, hogy szeretnék Śrī Rādhát szolgálni, ez belül tartják, ez az ő magánügyük. So externally I'm a devotee of Kṛṣṇa, internally I'm a servant of Radha. Tehát kívülről Kṛṣṇa baktája vagyok, belülről Rádhá szolgája vagyok. So Rupa Goswami says, Seva sadhaka rupena, siddha rupena chatrihi. So Seva sadhaka rupena, externally a devotee always acts as a sadhaka. Kívülről a bakta mindig úgy viselkedik, mint egy szádaka. And within himself, as not only the name and the form and the qualities of Kṛṣṇa become more apparent, but similarly with one's own spiritual identity. És fokozatosan nem csak Kṛṣṇa neve, formája és tulajdonságai lesznek számára szembetűnőek vagy nyilvánvalóak, hanem a saját lelki identitása is. This is not really the svarup which comes with love of God. Ez nem igazán az a svarupa, ami az Isten szeretettel jár, but it's rather a preliminary awareness of certain things. Just like, for instance, when before the sun rises, I mean, you say there's sunrise, but the sun hasn't even risen yet. Sunrise means that there's light, but there's no sun. Tehát ez egy azt megelőző tudatosság, mint amikor felkel a nap, és akkor mondjuk, hogy napkelte van, de lehet, hogy még nem kelt fel a nap, de vannak olyan jellemzők, amik már megnyilvánulnak, mielőtt a nap látható lenne. But you won't be, you can't be labeled a sahaja for saying that the sun's going to rise soon. De nem lehet szahadzsijának pecsételni, azért, mert azt mondod, hogy hamarosan fel fog kelni a nap. So it just hasn't risen as yet. Csak még nem kelt fel. So Srila Prabhupada pointed out that Vaishnavas should hear and chant, and this is really the instruction
which is the foundational principle of our development of Krishna consciousness. És Prabhupád hangsúlyozta, hogy a bakták halljanak és énekeljenek, mert igazából ez az alapja a Krishna tudatunknak. So we hear, read, and speak about Srila Prabhupada's books. Hallunk, olvasunk és beszélünk Srila Prabhupád könyveiről. And then when we're well versed in those books, then the books of our acharyas. És amikor ezeket a könyveket már jól ismerjük, akkor olvassuk az ácsárjáink könyveit. So Prabhupada says, Rupa Raghunatha Pade Hoibe Akuti, that if one wants to understand the nature of Radha and Krishna's pastimes, then one has to read the books of Rupa and Raghunath Goswamis. Prabhupád mondja, hogy ha valaki meg akarja érteni Rádha és Krishna ketteléseit, akkor olvasnia kell Rupa és Raghunath Goswami könyveit. And by doing that, one then becomes more familiar with the nature of the name, the form, and the qualities of both the Supreme Lord and his associates. És ezáltal jobban megismeri az ember a legfelsőbb személy és az ő társai nevét, formáját, tulajdonságait. Can I think about Krishna's pastimes when I chant Hare Krishna? Gondolhatok Krishna ketteléseire, amikor a Hare Krishnát éneklem? You can. Lehet. It's not forbidden, but Nem tilos. it's not the real thing. De nem ez a valódi dolog. It's a sort of a blend of two different types of devotion. Kétféle odaadásnak a keveréke ez. But as long as it leads to the right destination, then it's acceptable. De ameddig a megfelelő célhoz vezet, elfogadható. But when one comes to the stage of attachment, de amikor valaki eléri a ragaszkodás szintjét, then naturally not only is the holy name revealing its form and its qualities, but also its pastimes. Akkor a Szent Név már nem csak a formáját és a tulajdonságait nyilvánítja meg, de a kedvteléseket is. What does that mean? That it Ez will mit jelent? reveal those things that you have read, you have heard about, they will naturally come in sequence. Azok a dolgok, amikről olvastál, amikről hallottál, ezek természetesen egymás után fognak megnyilvánulni. Because that's the natural influence or the effect of Krishna's holy name. Mert ez Krishna szent nevének a természetes hatása. And Bhaktivinoda Thakur calls that Lila Yuktanam. És Bhaktivinoda Thakur ezt úgy nevezi, hogy Lila Yuktanáma. So at that point, devotees ask, can I read about gopis and so on? Then yes, one can. És ezen a szinten, amikor egy bakta megkérdezi, hogy olvashatok-e a gópikról, akkor igen, olvashatsz. Devotees have the adhikar or the qualification to do that. Megvan a baktáknak ez az adhikárja, vagy a képesítése hozzá. Alkalmassága. And at that time, as practicing devotees, we start to enter into a realm of real awareness of Krishna's pastimes with Srimati Radharani. És akkor belépnünk egy olyan régióba, hogy igazából tudatában vagyunk Krishna Srimati Radharanival való ketteléseinek. This is not the actual entering into Krishna's lila. Ez nem azt jelenti, hogy belépünk Krishna ketteléseibe. But rather it is a mentally conceived form of those things which we have actually heard. Hanem az elménkben elképzeljük azokat a dolgokat, amiket hallottunk. And because what we've heard is the truth and is reality. És mivel amit hallottunk, az az igazság, az a valóság. Therefore, when one naturally conceives of those things, then one is also situated in the absolute truth. Ezért, amikor ezeket elképzeljük, akkor szintén az abszolút igazsággal vagyunk kapcsolatban. So, ultimately at this stage, devotees really identify with being a servant of Srimati Radharani.
Tehát végső soron ezen a szinten a bakta Śrīmati Radharāni szolgájaként azonosítja So this is magát. called the stage of asakti or attachment. Ezt az ásakti vagy a ragaszkodás szintjének is nevezzük. So at this stage one is so familiar with the energy that one can then enter into the presence of Krishna's ultimate energy form, Śrīmati Radharāni. Ezen a szinten az ember már olyan jól ismeri Kṛṣṇának az energiáit, hogy beléphet ebbe a régióba, hogy Śrīmati Radharānival kapcsolata legyen. But because of the nature of Radha Krishna's conjugal exchange, De Rádha és Kṛṣṇa szerelmi kapcsolata miatt, ennek a természete, jellege miatt, this word conjugal, if you look it up in a dictionary, hogyha ezt a szót, hogy conjugal megnézi valaki a szótárban, it will say marital. azt fogja kapni, hogy házas. That's not exactly the way we use it. De mi nem így használjuk. We use it that it's out of marriage, out of wedlock. Mi úgy használjuk, hogy ez házasságon kívüli. So out of wedlock relationship, Házasságon kívüli kapcsolat. everything that we've done up until in our devotional service, up until whatever stage that we're at, Minden, amit csináltunk az odaadó szolgálatban, addig a szintig, ahol éppen tartunk, is really trying to at least control, if not have us completely give up our attachment to sex life. az, hogy próbáljuk kontrollálni, és aztán teljesen feladni a ragaszkodásunkat a szexuális élethez. And now we start to hear that there is not only a marital relationship between Kṛṣṇa and his potencies, but there is an extramarital relationship. És akkor elkezdünk hallani arról, hogy Kṛṣṇa és az energiái között nem csak hogy házas kapcsolat lenne, hanem házasságon kívüli kapcsolat van. So to be able to digest that and to be able to actually live with that Hogy ezt meg tudjuk emészteni, not be contaminated by it, then one has to have a relatively advanced stage of Krishna consciousness. és tudjunk ezzel élni, és ez ne szennyezzen be bennünket, ahhoz egy relatíve fejlett Kṛṣna tudatnak kell lennie. So, yes, Jiva Goswami warns that if you hear about these pastimes of Radha and Krishna, and if the enjoying tendency awakens within you, then you should immediately stop. Jiva Goswami óvaint bennünket, hogyha hallunk Ráda és Kṛṣna bensőséges kedveléseiről, és ez erősíti bennünk az élvező hajlamot, akkor hagyjuk abba a hallást. Srila Prabhupada also says that. He says, then stop it, stop it. Srila Prabhupada is ezt mondja, hogy akkor hagyd abba, hagyd abba. Because that thing which is actually the real medicine, it can also, in a contaminated mind, act in an opposite way. Mert az a dolog, ami a valódi gyógyír, egy szennyezett elmében ellentétes hatást tud elérni. So, my point has been is that the whole principle of Krishna consciousness is meant to purify and elevate devotees so that they can actually relate to what it is that Radha and Krishna are exchanging between them. Tehát amit mondani akarok igazából az az, hogy a baktáknak, az elmének meg kell tisztulnia, és a tudatállapotnak fel kell emelkednie ahhoz, hogy meg tudjuk igazából érteni azt, hogy mi történik Rádha és Kṛṣna kedveléseiben. Radha Krishna pranaya vikriti ladini shaks. This is a transcendental exchange of love. Ez a szeretetnek a transzcendentális viszonzása. Just like it is between Nanda Maharaj and Krishna, between Sridham and Krishna, between Raktak and Krishna. Ugyanúgy, ahogy van ez a kapcsolat Nanda Maharaj és Kṛṣna, Sridham és Kṛṣna, Raktak és Kṛṣna között. But the forms of exchange are different. De a viszonzásnak a formája az, ami eltér. And this form of exchange is just like
teenage boys and girls together. És ez a forma, ez olyan, mint amikor tizenéves fiúk és lányok együtt vannak. So in order to be able to participate in that and enter into that realm, you must have actually become very purified, otherwise it becomes possibly endanger your spiritual life. Ahhoz, hogy részt vegyünk ebbe, belépjünk ide, ahhoz kell egy bizonyos szintű tisztaság, különben veszélyeztethetjük a lelki életünket. So, yes, our goal and our destination actually is that although we're in the Krishna consciousness movement, is that we enter and for the most part become servitors of Srimati Radharani. Tehát habár a Kṛṣṇa tudatos mozgalomban vagyunk, odáig akar ez a folyamat elvinni bennünket, hogy igazából Srimati Radharani szolgáiként azonosítjuk magunkat. If you understand what Lord Chaitanya came to give, ha érted, hogy az Úr Chaitanya mit jött adni, then that's what you're going to take. Akkor ezt fogod elfogadni. And but in order to do that, because of the very risque, as they say, this very risque nature of this exchange, then one has to be first really purified by the standard process of devotion to Krishna. De akkor fogunk tudni az ő kapcsolatuk különleges egyedi természetéhez viszonyulni, hogyha megtisztulunk előtte. So, as we mentioned, you need to become aware of who, for instance, Radha is. Tehát tudnunk kell, hogy ki is Rádhá. Chaitanya Chaitamrita Kaviraj Goswami. Now I'm just reading the purport, the translations. And because very often people think that, well, Radha was a cowherd girl. Mert az emberek nagyon ordinary cowherd girl. Gyakran azt gondolják, hogy Rádhá csak egy közönséges tehénpásztorlány volt. Others that she's some kind of manifestation or potency, but not that she is actually the original, the Adi Shakti of Krishna. Valaki meg azt gondolja, hogy ő csak egy energia, de nem, hogy igazából ő az Adi Shaktiya, vagy az eredeti energiája Krishnának. But here he explains how this transpires. De itt magyarázza, hogy ez hogy történik. The beloved consorts of Lord Krishna are of three kinds: the goddesses of fortune, the queens, and the milkmaids of Braj, who are the foremost of all. These consorts all proceed from Radhika. Az Úr Kṛṣṇa szeretett kedvesei háromfélék. Vannak a szerencseistennői, a királynők és Raja tehénpásztor lányai, akik a legkülönlegesebb közöttük. Ezek a társai mind Rádikából erednek. So, goddesses of fortune are all with Lord Narayan, Vishnu, always accompanied by Lakshmi Devi. Tehát a szerencseistennők, ők mindig Vishnuval, az Úr Nárajánnal vannak, mindig Lakshmi Devi ott van a társaságában. The queens are all in Dwarka and Mathura. A királynők mind Várakában és Mathurában vannak. And of course gopis are all in Vrindavan. És a gópik persze mind Vrindavanban vannak. So he says they all come from Radha. Tehát azt mondja, hogy mindannyian Rádhából erednek. Then he continues, just as the fountainhead, Lord Krishna, is the cause of all incarnations, so Śrī Rādhā is the cause of all these consorts. Aztán azt mondja, hogy épp úgy, ahogy az Úr Kṛṣṇa a forrása minden inkarnációnak, úgy Śrī Rādhā az oka mindezeknek a hölgyeknek. So however Krishna appears in whatever form that he appears, Srimati Radharani manifests in another form to match that. Tehát bármilyen formában is nyilvánuljon meg Kṛṣṇa, Srimati Radharani is megnyilvánul egy ahhoz passzoló formában.
The goddesses of fortune, now we're talking about Lakshmis, they are partial manifestations of Śrī Rādhā. So they have a part of Radha's energy. The queens are reflections of her image. So the queens are reflections, and the Lakshmis, partial manifestation. Aztán azt mondja, hogy a szerencse istennői Srimati Rādhika részleges megnyilvánulásai, a királynők pedig formájának visszatükröződései. And now I'm just reading the last one. The Vrajadevis have diverse bodily features. They are her expansions and the instruments for expanding rasa. So, a Vrajadeviknek különböző testi vonásaik vannak, ők a kiterjedései és az eszközök a rasa kiterjesztéséhez. So the gopis are expansions of her body. They are called kaya vyuha. Tehát a gópik az ő testéből terjednek ki, úgy hívják őket, hogy kaya vyuha. Testi kiterjedések. So we talked about Lakshmis. They are partial incarnations of Śrī Rādhā. Beszéltünk a Lakshmikról, akik részleges inkarnációi Śrī Rādhának. Queens are her reflections. A királynők a visszatükröződései. A reflection is just like the original. A visszatükröződés olyan, mint az eredeti. But not quite. De nem pont. And the gopis, they are manifestations of her body. És a gópik az ő testének a megnyilvánulásai. So these are some of the truths that one would want to know about Shakti. Ezek olyan igazságok, amiket az ember tudni akar a Shaktiról. The original Shakti. Az eredeti Shaktiról. Which is emanated from the Shaktiman. Ami a Shaktimanból árad ki. So when I'm going to conclude over there. Itt most be fogom fejezni. And I haven't spoken one lila or pastime of Radharani. És nem mondtam egyetlen egy kedvtelést se Srimati Radharaniról. I wasn't planning to. Nem terveztem. You can understand how Krishna consciousness leads to Radha-dasyam. De megérthetjük, hogy a Kṛṣṇa tudat a Rādhā-dasyamhoz vezet. So Kṛṣṇa Das ultimately means Radha-das. Kṛṣṇa Das az végső soron Rādhā-dást jelent. Dasyam was service to Śrīmati Radharani. Rādhā-dasyamot, vagy Śrīmati Radharani szolgálatát. But one has to become qualified to get there. De az embernek képesítetté kell válnia, hogy ezt elérhesse. For that we have to be very studious in the proper regulative practices that are given to us. És ehhez nagyon tanulnak kell lennünk és végezni a szabályozott odaadás elemeit, amiket kaptunk. So when we talk about the Krishna consciousness movement, then we're talking about really the movement that brings devotees to Śrīmati Radharani. Amikor a Kṛṣṇa tudatos mozgalomról beszélünk, akkor igazából egy olyan mozgalomról beszélünk, ami eljuttat Śrīmati Radharanihoz. Because she is Krishna consciousness personified. Mert ő a Kṛṣṇa tudat megszemélyesülése. So the ultimate consciousness of Krishna, awareness of Krishna and Krishna's sweetness and different attributes. Mert ez a Kṛṣṇáról való tudatosság, Kṛṣṇa édességéről és az ő különböző tulajdonságairól való tudatosság. Is Radha's domain. Ez Rādhának a birodalma. And this process, and someone could say, well, why don't we just start off like that? I think I've explained why we don't just start off by becoming, okay, we should all become maidservants of Radha. És úgy van egy folyamat, és ezt elmagyaráztam, hogy miért nem azzal kezdjük, hogy hát csak legyünk Radharani szolgáló lányai. Well, this is what some Vaishnavas, so-called Vaishnavas do. Vannak olyan Vaishnavák, akik ezt teszik. Our acharyas don't particularly value that approach. Az ácsárjáink nem értékelik ezt a közelítést. They consider it to be sahaja, which means cheap. Szahajiának vagy olcsónak tekintik. Or that when people are, you
give people something they don't have qualification for. Vagyis adsz valakinek valamit, amihez nincs meg a képesítésük. So what's the benefit of that? Mi ennek a haszna? It becomes counterproductive. Ellentétes eredményt fogsz elérni. Rather, the whole idea is you become Kṛṣṇa conscious. Inkább az a lényeg, hogy válják Kṛṣṇa tudatossá. And as you become Kṛṣṇa conscious, you'll understand all these things in natural course. És ahogy Kṛṣṇa tudatossá válsz, akkor természetszerűleg meg fogod érteni ezeket Because a dolgokat. wherever Kṛṣṇa is, there Kṛṣṇa's associates are there. Mert bárhol is legyen Kṛṣṇa, ott vannak Kṛṣṇa társai. And there Śrīmati Radharani is also. És ott van Śrīmati Rādhāṛani is. So when devotees ask Srila Prabhupada, well, Prabhupada, in New Delhi, the deities that we have at our greater Kailash temple are called Radha Parthasarathi. Van a Delhi templomunkban, a Kailásban ez a murtikat úgy hívják, hogy Radha Parthasarathi. Parthasarathi means Krishna's chariot driver. Parthasarathi azt jelenti, hogy Kṛṣṇának a szekérhajtója. So devotees ask Prabhupada, you know, Krishna's chariot driver, this is like in the middle of the battlefield of Kurukshetra. He says, why did you call him Radha Parthasarathi? You know, what's Śrīmati Radharani's role in all of this? És akkor a bakták kérdezték, hogy hát ezt a nevet Kṛṣṇa akkor viseli, amikor a Kuruksétrai csatatér közepén van, és akkor hát hol van Śrīmati Rādhāṛani? Miért így nevezted el a murtikat? So Prabhupada's answer was, do you think that Krishna is somewhere and Radha is not by his side? És akkor ugye Prabhupád mondta, hogy azt gondolod, hogy Kṛṣṇa van valahol anélkül, hogy Radha ott lenne mellette? So whatever we are reading, studying, etc., yes, Śrīmati Radharani is there. Bármit olvasunk, vagy tanulunk, Śrīmati Rādhāṛani ott van. When we hear about Kṛṣṇa, and as we become progressively more advanced, then we get to appreciate more and more the nature of Radha's pastimes and qualities, and our right or birthright to be able to enter into that lila. Ahogy hallunk Kṛṣṇáról egyre többet és többet, akkor úgy kezdjük egyre jobban megérteni Śrīmati Rādhāṛanit, és leszünk képesek arra, hogy belépjünk ezekbe a keftelésekbe. Oh yes, I was going to mention. This is the Vedic way. Azt akartam említeni, hogy ez a védikus út. The Vedic way is generally not a direct path. A védikus út az általában nem egy közvetlen út. Otherwise, why do we have so many Puranas that say so many contradictory things just somehow or another to catch people? Mert különben miért lenne annyi purána, ami annyi ellentmondásos dolgot mond, csak azért, hogy valahogy megragadja az embereket. And ultimately to bring them to Kṛṣṇa. És végső soron, hogy elhozza őket Kṛṣṇához. Vedaischa sarvēraham eva vedya. So Kṛṣṇa says, yes, I'm the goal of all the Vedas. Whatever you think they say, but I'm the purpose. Ezért Kṛṣṇa mondja, hogy én vagyok a védák célja, bármit is mondjanak a védák, de én vagyok a céljuk. So, as Prabhupada would always say, we shouldn't jump ahead. We should rest assured that the path chalked out for us by Srila Prabhupada leads to the proper destination. Ahogy Prabhupád szokta mondani, ne akarjunk előre ugrani, csak bízzunk abban, hogy az út, amit megrajzolt nekünk, ez elvezet a megfelelő célhoz. But one always has to have the right qualification. De mindig kell, hogy meglegyen a megfelelő alkalmasságunk. So we celebrate Rādhāṣṭamī because, yes, this is in one sense our primary observance. Ünnepeljük Rādhāṣṭamīt, mert ez az elsődleges ünnepünk. But nonetheless, it's, as Prabhupada would say, it's our own affair. De hogy Prabhupád szokta mondani, ez a mi magánügyünk. As for he told Swarup Damodar Goswami, our main business
is to preach against the scientists. Ahogy Swarup Damodar Goswaminak mondta Prabhupád, a fő dolgunk az, hogy a tudósok ellen prédikáljunk. Or as he would say, kick the scientists in the face. Vagy ahogy szokta mondani, hogy arcon rúgjuk a tudósokat. And then Kṛṣṇa consciousness and Krishna's, this is our own private business. És a Kṛṣṇa tudat, a kettelések, ezek a mi magánügyünk. Got nothing to do with a general mass of people. Az emberek általános tömegének semmi köze ehhez. So we should learn how to chant nicely. Meg kell tanulnunk szépen énekelni. And then you know what you're qualified for based on that chanting. És akkor tudni fogjuk, hogy mire vagyunk képesítettek az éneklésünk alapján. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you very much. Śrīla Prabhupada ki jai. Śrī Rādhāṣṭamī ki jai. Jai Nitai Gaur Premanandi. Hari Bol. Hari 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 Bol. Jai. And now we're going to have, here you are.